Mutatok egyet. Okulár, reparó. Így azért jobb, nem? Igen. Már csak utol kell érnünk a vonatot. Még nem járhat messze. Te is hallod ezt? Közeledünk hozzá. Várjunk csak. Hallgasson rám! Uram! Borzalmas dolgok fognak történni itt az iskolában. Harry Potter semmiképpen nem maradhat itt. Troll! Lent a pincében! Egy troll lent a pincében! Gondoltam, szólok. Hogy kerül ide egy troll? Magától nem. A trollok nagyon bucák. Talán vízből hozta valaki. Harmonia nectere passus. Harmonia nectere passus. Harmonia nectere passus. Tessék? Nézd fel! Áll a faszom! Gyere már fel! Most mennem kell. Jó mulatást!